Húzd meg! Húzd meg! Jó, meghúzom. Olimpia! No, hogy kerülök ide? Nem értem. Ez nekem magas. A kuka maga nem sok vizet, de nagyon zavar. Öreg, hát maga eleve fel van függesztve. Margit, te meg evezzél rendesen, ne csak csalapáljad azt a labrot. Hát hogy nyerjük így meg a kaja-kenu versenyt? Ugyan, Pittyó. Már órák óta nem tudok veled közös evezőre jutni. Úgyhogy én ezt feladom. Igen, Margit. Na akkor ide figyelj. Kapsz egy fél órát, hogy megcsináld a ebédet. Pittyó, most én tényleg felkaptam a vizet. Hát akkor Besenyő LOSIEMNKKK István, aki vagyok, azaz Besenyő legtöbb olimpiai számban induló és mindenben nyerő, kivéve a kajakenu István. Ezennel új versenyszámot hirdetek. Hát például a talajtorna. No de normális. Hát hol tornázik az a talaj? Hát vagy mikor? Reggel? Hát nem, ugye, jól mondom? Vagy például mondjuk a hármasugrás. Na de öreg, normális, hát hármas. Hát minek ugráljon már eleve a ember, ha már mindjárt le van osztályozva közepesre? Jaj, de ideges vagyok. Úgy felhúztam magam. Azt hiszem, én vagyok a Hánya bácsi. Vén róka. Maga egy válogatott vízilabda fejű, zöldettek olimpiai bajnak. Hát, hogyha még egyszer megmer szólalni most vagy a jövőbe, de ha a múltba, akkor fejet hajtom. Igyekszek a legtöbbet kihozni magamból. Te Rökkö, neked olyan előnytelen neved van, nem kéne megváltoztatni. Jobban illene hozzád a befenyő, ostoba, tirpák, hernyófingeregető, buta, bunkó, paraf! Ugye? Neked meg jobban állna a Besenyő, befogom a pofámat, és nem nyitom ki, ha nem kérdeznek zigóta. Nem gondolod, Hógi? Nem gondolja. Pitke! Itt hozom az olimpiai lángost. Jaj, Margit, hát ne gyere nekem mezzel. Puszika mindenkinek, kivéve a Magdi, az öreg bácsi meg a két hülye gyerek. Én csak beugrottam. És egy, és kettő, és három, és négy, és föl, és le, és föl, és le, és meg középső tartás, be a hasad, ki a popsit. István, klassz a cipőm, mi? Vadi új, holnap vettem. Pittyó! De fölszaladt a szemed a harisnyáján. Szerintem... Margit, ide figyelj, nézd csak, ott a semmi. Különben is, Margit, nem akarnál egyszer a életbe tényleg megdögleni, értem? Pittyó, hadd fejezzem be. Margit, fejezd be. Hanem, drága kancácska kisasszonka, magát kifejezetten felírta nekem a ifjúsági és sortminiszter. Ide figyeljen, nézzen csak ide.
hajlítás. István, maga olyan megnyerő, hogy nem akar a dobogó legfelső fokára hágni? Kisasszony, itt vagyok. Nézzem föl rám. Most maga van alul, aztán majd cserélünk. Kis csacsi, csak nehogy belém essél. Nézd, Pittyó, milyen kigyúrt vagyok. Oj, ne hemzsegjél már, Morgi. Ha neked lukas a orrod, különben is. Szerva itt, csere ott. Nem baj, Magdi, nem a győzelem a fontos, hanem az őszinte részvétel. Egyelőre én vagyok a Pityu hiteles felesége, aki hajnalba kellek. Halló, hiba bejelentő. Szeretném bejelenteni, hogy hibáztam, amikor elvettem a Margitot. Nagyon megbántam. Bocsánatot kérek. Margit, te ezzel el vagy intézve. Hiszen első ugye a egészség, és második a feleség. Gyerünk, kancácska kisasszonyka. Elmondom magának a 4 szem közt a fociról. Terülcök? Tessék.